Szállítók kezelése. A szállítók kezelése ikon kiválasztásával két lehetőség közül választhat: szállítólevelek generálása vagy meglévő szállítólevelek áttekintése. A szállítólevelek generálása opcióra kattintva megjelenik az adott intézmény alatt rögzített paciensek vizsgálatainak mintatípusai. Ezeket a mintatípusokat egyszerűen hozzáadhatja a szállítólevélhez a minták szállítólevélre helyezése gombra kattintva, így nincs szükség indigós 3 példányos szállítólevél kitöltésére. Ha egy adott mintatípust nem szeretne aznap elküldeni a logisztikai céggel, vegye ki a pipát a sor elején található jelölőnégyzetből. Az ilyen mintatípusok nem kerülnek fel a szállítólevélre, és addig ott maradnak, amíg el nem küldi őket. A minták szállítólevélre helyezése gombra kattintva egy szállítólevél jelenik meg a képernyőn. Ezen szerepelnek a beküldő adatai, a címzett laboratórium adatai, a páciens lista és egy összesítő lista, amely a mintákat szállítási hőmérséklet szerint csoportosítja. A szállítólevelet ellenőrzés után nyomtassák ki, írják alá, és így adják át a mintákkal együtt a logisztikai cégnek. A szállítólevelek áttekintése opcióra kattintva a már legenerált szállítóleveleket tudja visszanézni szükség esetén. A bal felső sarokban található Triton Labs logóra kattintva visszakerül a kiinduló főoldalra.